Ismered azt a srácot a munkahelyen, aki mit nem erőlködik, mégis valahogy mindig hibátlan. Ugyanannyi idős, mint te, valószínűleg nagyjából ugyanannyit is keres, de van benne valami. Valami abban, ahogy jár, ahogy öltözik, ahogy az egész megjelenése azt üvölti, kézben tartom az életem. Évekig azon gondolkodtam, mi a trükkje. Azt hittem, az óra, a cipő, a frizura. De nem. Amit végül felfedeztem, olyan egyszerű volt, hogy majdnem elnevettem magam, a farmere. Igen, a farmere. Az az alapdarab, ami mindannyiunk szekrényében ott van, csak kevesen értik igazán. Amit megtanultam, teljesen megváltoztatta, ahogy öltözködöm. 3 apró részlet, sem időbe, sem pénzbe nem kerülnek, mégis olyan hatást keltenek, mintha egy teljesen más ember lennél. És nem drága ruhákról beszélek, meg nem furcsa trendek követéséről. Apró finom hangolásokról. Arról, hogy 40 felett a tested, a kiállásod, az energiád már nem ugyanaz, mint 20 évesen. De ez nem baj. Sőt, ez az előnyödő. Ha tudod, hogyan válaszd meg a megfelelő farmert, magabiztosságot, érettséget és stílust sugárzol, úgy, hogy közben nem tűnik úgy, mintha bárkinek bizonyítani akarnál. Szóval készülj, mert amit most hallasz, nem sima divattippek gyűjteménye. Ez szemléletváltás. Mert 40 felett a stílus már nem arról szól, hogy jól felöltözöl, hanem arról, hogy tudod, ki vagy, és ezt szavak nélkül is megmutatod. Az első, amit senki nem mond el, a tested megváltozott. Mindegy, hogy jó formában vagy felszedtél pár kilót, a felépítés már nem ugyanaz. A 15 évvel ezelőtti farmer nem csak hogy kiment a divatból, nagy eséllyel úgy rontja a szilusztedet, hogy észre sem veszed. 2 klasszikus hibát követnek el a 40 feletti férfiak. Az első, továbbra is szűk farmert hordanak, mert azt hiszik, attól fiatalabbnak látszanak. Tévedés. Ettől inkább olyan, mintha nagyon próbálkoznál. Ráadásul napi 8 órát úgy tölteni, hogy a nadrág elvágja a keringésed, hát nem épp az életem csúcson van, érzés. A második hiba a apuüzemmód. Az a laza, minden túl nagyra vevő stílus, ahol minden bő, lóg, kényelmes, csak épp formátlan. Azok a túl széles farmerek, amik úgy csüngenek, mint a függöny, és 5 kilóval nehezebbnek meg 5 évvel idősebbnek mutatnak. Akkor mi az arany középút? A straight slim fazon. Nem tapad rád, de nem is bő, egyszerűen követi a lábad természetes vonalát. Ez a kényelem és a tartás tökéletes egyensúlya. Ad egyfajta jelenlétet, de nem viszi túlzásba. Ennek a szabásnak van valami varázsa, nyújt, de nem szorít, és azt a tiszta, rendezett vonalat adja, amitől minden, amit felveszel felülre, jobban néz ki. És van valami, amit szinte senki nem említ, hol ül a farmer a derekadon. A 2000-es években menő alacsony derekú farmerek rövidítik a lábat, és jobban kiemelik a hasat. 40 felett erre semmi szükséged. Olyan farmert vegyél, ami pont övmagasságban ül, se feljebb, se lejjebb. A látvány azonnal megváltozik, magasabbnak, arányosabbnak és magabiztosabbnak tűnsz. Egy másik trükk, amit sokan kihagynak, csak pár dollárba kerül, mégis az egész megjelenésedet felhúzza, igazítasd méretre a hosszát. Ne legyenek gyűrődések, ne legyenek redők, ne legyenek azok a nagy, majd lesz valahogy, felhajtások. A farmer szára épp csak érintse a cipő tetejét, de ne húzza a földet. Ez az apróság teljesen átállítja az összkép egyensúlyát. Most beszéljünk valamiről, aminek szinte mágikus ereje van, a színről. A farmer árnyalata a munka felét elvégzi még azelőtt, hogy inget választanál. A világos kék, koptatott farmerek, azzal a hétvégi grillezés, hangulattal, okék sétához vagy autómosáshoz, de nem akkor, ha eleganciát vagy tekintélyt akarsz sugározni. A megfelelő szín úgy alakítja át a jelenlétedet, hogy egy szót sem szólsz. A sötét farmer, mély kék vagy gráfitszürke, az igazi fordulópont. Érettséget, visszafogottságot, egyensúlyt sugároz. Mindennel működik, fehér inggel, pólóinggel, de akár zakóval vagy pulóverrel is. A sötét farmer nem kiabál a figyelemért, csendben vonza. És itt jön valami érdekes, a szürke farmer még sokkal sokoldalúbb, mint gondolnád. Van benne valami európai, minimalista hangulat, mint ahhoz, feketéhez, kékhez, béshez. Ráadásul jól öregszik,
Míg a világos farmerek gyorsan öregnek, hatnak szemre, addig a sötétek és a szürkék az évek alatt csak jobbak lesznek, kialakul rajtuk az a finom patina, ami elképesztően jól néz ki. Az anyag is számít. Olyat válasz, ami enged mozogni, de nem veszti el a formáját. Nem leinksről beszélünk, mobilitásról. Ha valaha leguggoltál merev farmerben, és azt érezted, mindjárt szétszakad, akkor pontosan tudod, miről beszélek. Az a pici rugalmasság a különbség a között, hogy feszülsz, vagy jól érzed magad. De még a legjobb farmer is elveszíti az erejét, ha rosszul párosítod. Az a régi, kifakult póló, ami évek óta veled van, lehet, hogy érzelmi érték, de nem illik ahhoz a férfihoz, akivé váltál. 40 felett a szándék mindent visz. Nem az a lényeg, hogy minden nap kiöltöz, hanem hogy minden darab úgy hasson, mintha direkt választottad volna. A fehér, világoskék vagy sötétkék gombosingek a legjobb szövetségeseid. Tiszta, időtálló, sokoldalú darabok. Frissnek mutatnak, de közben komolynak is. És ha jó a szabásuk, se túl szűk, se túl bő, teljesen átalakítják a felsőtested és a vállad arányait. Egy szépen vasalt ing és egy sötét farmer többet mond, mint bármilyen drága öltöny. És itt jön egy darab, amit sokan alábecsülnek, a pólóing. Egy jó pólóing nem az a dobozos fazon a hipermarketből, simán lehet ugyanolyan kifinomult, mint egy ing. Finoman fogja a vállat, és egyenesen essen le a hason, ne feszítsen. Egy jól megválasztott pólóing tökéletes híd a laza és az elegáns között. Feljebb vinnéd a szintet erőlködés nélkül. Bordó vagy petrolkék pólóink sötét farmerrel és barna loaferekkel. Soha nem lősz mellé. Télen egy merino gyapjú vagy kasmír pulóver adja azt a nyugodt, érett, elegáns hangulatot. A puha textúra tökéletes kontraszt a farmerrel, és megteremti azt az egyensúlyt, ami egyszerre laza és rendezett. És most jön az a pont, ami elválasztja a stílusos férfit attól, aki csak felvesz valamit, a cipő. A cipőd az utolsó üzenet. Az utolsó pont. Fel tud emelni egy tökéletes szettet, vagy egy mozdulattal romba tudja dönteni. Egy jó pár barna bőrlófö befektetés, nem egyszerű vásárlás. Mindenhez jó, sötét farmerhez, kinohoz, szürke nadrághoz. Kényelmes, tartós, és mindig azt kommunikálja, figyelsz magadra. Ha modernebbet szeretnél, a Chelsea csizma biztos választás. Elegáns, nyújtja a lábat, és zseniálisan működik straight slim farmerrel. Ha pedig a laza vonalon maradnál, válasz fehér vagy szürke bőrsneakert, logó nélkül, csillogó részletek nélkül, túlzás nélkül. A jól kivitelezett egyszerűség mindig nyer. Amit kerülj, agyon hordott sportcipők, szögletes orrú ünneplős cipők, vagy azok az óriási, bumfordi tornacipők, amik csak azt üvöltik, feladtam. 40 felett a cipő több, mint lábbeli, néma névjegykártya. Ha az alapok megvannak, jöhetnek a rétegek. Egy laza zakó bármilyen összeállítást át tud alakítani. A sötétkék a mindent vívő Joker, majdnem mindenhez passzol, és azonnal ad egy adag tekintélyt. Nem arról van szó, hogy úgy néz ki, mint egy felsővezető, hanem arról, hogy kontrollt sugározz. Egy férfi zakóban és sötét farmerben nem jelmezben van, hanem olyan, mint aki tudja, hova tart. Kísérletezhetsz bőrcsekivel is. De itt egy aranyszabály, maradj egyszerű. Ne legyen tele cipzárral, ne legyen szegecses, ne legyen lázadó motoros hangulat. Egy letisztult, ápolt, jó fazonú bőrcseki erőt sugároz erőlködés nélkül. Hideg napokon pedig egy hosszú gyapjú kabát az egész fölé a végső pont. Van egy furcsa hatása, sikeresnek tűnsz tőle akkor is, ha csak kávéért ugrasz le. Most jöjjenek azok az apró részletek, amiket senki nem vesz észre tudatosan, mégis mindent megváltoztatnak. Az öv. Passzoljon a cipőhöz. Barna a barnához, fekete a feketéhez. Egyszerű, igen, mégis azt üzeni, fontos neked a megjelenésed. Az óra. Nem kell drágának lennie, csak legyen összhangban. Egy klasszikus óra bőrszíjjal vagy acélszíjjal vizuális tartást ad. És a napszemüveg. Maradj az időtálló fazonoknál, Aviator, Wayfarer vagy egyenes keretes modellek. Ezek bírják ki az évtizedeket, mert soha nem mennek ki a divatból. Kulcskérdés az is, hogyan hordod az inget. Ha zakót vagy elegánsabb kabátot viselsz, tűrd be a nadrágba. Ha lazább a szett, maradhat kint, de csak akkor, ha nem túl hosszú.
Az ing és a farmer közti tiszta vonal adja meg a szílusztedet, és azonnali látványkülönbséget hoz. És itt a lényeg az egész mögött, ez nem divat, ez hozzáállás. A sötét farmer nem csak egy ruhadarab, szimbólum. Egy olyan férfit jelképez, aki érti, hogy a stílus nem az újban van, hanem a tudatosságban. Hogy az érettség nem elveszi az eleganciát, hanem finomítja. 40 felett nem trendeket kell követned. Jelenlét kell. Minden részletnek azt kell tükröznie, hogy tudod, ki vagy. Hogy a ruhád nem akar senkit meggyőzni, csak kísér téged. Mert amikor szándékkal öltözöl, nem csak azt változtatod meg, hogyan látnak mások, hanem azt is, hogyan látod magad. És ez a sötét farmer igazi ereje, nem csak karcsúsít, hanem átírja azt is, ahogy jársz, ahogy leülsz, ahogy beszélsz. Van egy magabiztosság, ami abból születik, hogy kényelmes és stílusos vagy egyszerre, hogy a tapasztalat találkozik az egyszerűséggel. Nem véletlen, hogy a világ legjobban öltözött férfiai, színészektől üzletemberekig, sötét farmerre esküsznek, mint csendes egyenruhára. George Clooney, Daniel Craig, Ryan Reynolds, ezerszer lefotózták őket slim fazonú farmerben, fehér ingben, bőrcipőben. És mindig működik. Miért? Mert a jól kivitelezett egyszerűség jobban öregszik, mint bármilyen trend. A mélyén a sötét farmer több, mint öltözési döntés, kijelentés. Azt mondja, már nem kell bizonyítanom, csak önmagamnak lennem. És ez a mondat 40 felett többet ér, mint bármilyen márkanév. Szóval legközelebb, amikor kinyitod a szekrényed, és meglátod azt a régi, kifakult farmert, jusson eszedbe, minden ruhadarab történetet mesél. Tedd olyanná a tiedet, hogy azt mondja, tanultál, ismered magad, és még mindig fejlődsz. Mert az igazi stílust, ami megmarad, nem megvenni lehet. Felépíted. Részletről részletre, mint egy jó életet. És most írd meg kommentben, te inkább a kék farmer csapatában vagy a sötét szürkében, amit senki nem mer igazán kipróbálni. Imádom olvasni, ki mit gondol, mindig jönnek jó ötletek. Ha tetszett ez a videó, dobj egy lájkot, iratkozz fel, és oszd meg, hogy minél több férfi megértse, a stílus nem tűnik el a korral, csak élesedik. Találkozunk a következő videóban, még több tippel, ami megváltoztatja, hogyan nézel ki, és hogyan érzed magad.